Megy! Fecorog vissza a kezed fejhez. Kidobtad a kezed és fejhez megy vissza. Állad lóg. Ki kell jönni, ki kell jönni! Nem tartom oda magam! Válaszolok és kijövök! Üss közbe! Üss közbe! Így van! Hamarabb kell beleütni! Fogd meg! Húzd magadhoz és fogd meg! Az is jó, így van. Vigyázz a vára, Fecó! És jöttök vissza, így van. Vigyázz a fejre! Így elindulna, basszak, szívbasznának. Vigyázz a fejelésre! Húzd be magadhoz, Gergő, ilyenkor! Húzd be, vagy lögd el a picsába! Így van, igen! Idő! Fej! Ja, vigyázzunk a fejre. Valami fejjel mész oda.